Egyúttal is azt szeretném mondani, hogy nagyon-nagyon örülök, hogy eljutottam ide. 16-szor készültem, úgyhogy... Dicsőség az Úr. Nagyon örülök, hogy Közelebb majd a mikrofonba testvérem. Közelebb a mikrofonba. Így? Jó, nem tudok hozzászokni. Beszéltünk beszélget, most itt vagyok. Írtam én nagyon régen az agyvérzésem után egy szomorú is, meg akármilyen írás, majd eldöntitek, jó? De szerintem sok mindenkinek segíteni fog, aki szomorú, bánatos, vagy néha belemegyen olyan dolgokba, fiatalok, akinek nem kéne. Az a címe legyen meg tehát a hit, a szeretet és a remény. Volt már olyan, amikor azt érzed, nincs semmid, és nincs senkid, minden elveszett, és feladtad. A szakadék szélén állva, elkeseredve a bánattól, telve szívvel, csak meghalni akartál, de a haláltól félsz. Mi lenne az, vagy mi van, ha létezik pokol? Felteszem a kérdést, fel vagy rá készülve, mert elmondom neked, az a történetem. A történetem a következő. A Biblia szerint, ami pedig igazat szól, élt egy nagyon gazdag ember. Sok pénze volt. Minden óhaját szolgálók várták és teljesítették. Ez az ember mindent szeretett. És mindent meg is szerzett, amire szüksége volt. Egy valami azonban nem volt. Istenben való hite. Pénzért, tudjátok, mindent meg lehet venni. De hite az nem volt neki. Szerinted nem érdekes? A mai világ is ilyen. Amit lát és tapasztal, azt elhiszi, de amit nem lát és nem tapasztal, nem tudja megfogni, tehát azt nem hiszi el. Jézus azt mondja, boldogok vagytok, mert nem láttok és mégis hisztek. De boldogabbak azok, fordítva mondta, boldogok vagytok, mert láttok és hisztek. Boldogabbak azok, akik nem látnak és úgy hisznek. Tehát már sokkal boldogabbak vagyunk, mint a tanítványoknál is. Ha nem lássuk és higgyünk. Tudjuk, mi a bűn. Tudunk különbséget tenni, mikor vétkezünk, mikor nem. Mindent megadhat ám a sátán. Ugyanez, ez a munkája. Elhitett az emberrel, hogy milyen jó élni, milyen szép az élet, pénzzel, drog, szeszes ital, minden kell az embernek a boldogsághoz, mert mit akar az ember? Boldog lenni. Mondok neked valamit, el is hiszik. Mert ő egy hazug, csábító, a világ védelmet. Mert minden világi öröm tőle származik. Vigyázni is kell ám, mert más helyen keresztények összetévesztik olykor. Például vannak olyan helyek, jártam már olyan helyen, ahol összetévesztik a húst, a ruha nem jut az élelmiszer, ezek a dolgok, pedig nem. Ez a kereszténynek adatot. Csak nekünk mértékkel kell mindent. Tehát azt jelenti, történt valami. Amikor ez a gazdag ember ebédet rendezett, az ajtajában egy beteg ember koldult, mondta, Uram, kérhetném azt, ami az asztalodról leesik, mert éhezem. De a gazdag nevetett, és a kutyák elé dobálta a maradékot. Pedig Lázár, mert hogy így hívták azt a szegény embert, hogy Lázár. Csak a morzsákat kérte tőle. A gazdag embernek szeretet nem volt a szívében, mint Lázár hitt az Istenben, a Teremtőben, a mindenség királyában. Mikor azt higgyük, nem minden el van veszve, mert nem értük el a célunkat, mi csak egy szerencsétlenek lehetünk, és sajnáljuk önmagunkat, szinte egész nap, talán egy hétig, majd elurral annyira, hogy várjuk a halált, de azt nem tudjuk, hogy mi várott ránk. A történetem folytatása, ami mindenki életében reményt vagy tanulságot adhat arról, hogy van remény. Mert Lázár bármilyen szegény és éhező volt, nem adta fel hitét Istennek. Mi tudunk ilyenek lenni. Mielőtt bármire gondolnánk, mi is történt. Azon a bizonyos éjjelen mindketten meghaltak. Lázár a mennyben Ábrahám karjaiban pihent. Ezt megmutatta Isten a gazdagnak is. Látod? Szól az Úr, mi boldogságot vesztettél el? És a gazdag elkezdte kérelni az Isten, hadd érintse ajkát Lázár a vízzel, mert nagyon ég. De Isten azt felelte, te elnyerted jóléted a földön, mint Lázár szenvedett. Ezért hát most méltó jutalmat kaptál. Ekkor kiállt a gazdag, Uram,
Nem tudtam, hogy így hatalmas Isten vagy. Engedd vissza, hogy elmondhassam, hogy te létezel a testvéreimnek, hogy ne jöjjenek ide szörnyű helyre. Nem felelte az Úr. Te már nem tudsz semmit tenni. De nem úgy, atyám. A halottak közül feltámad, akkor biztosan hinnének, küld el Lázárt. És akkor az Úr azt felelte. Van Mózesük, profétájuk. Azért nem hittem. És van. Most is, volt is. Amen. Ha azoknak nem hisznek, annak sem. Ha halottakból föltámad egy. Innét, oda, onnét, ide, nincs visszaút. Mi a bizonság? Nincs remény, gondolj Lázára, mert ebben a világban is van sok gazdag emberhez hasonló hitetlen. De én látok nagyon sok buzgó Lázárt is. És maradjon meg a hit, remény, szeretet. A legnagyobb ezek közül a szeretet. Amíg itt a földön élünk, kell dönteni. Mire vagy kire van szükségünk, mert nem sok időnk van a tétovázásra. Hogy mulandó örömökre, sem arra, hogy elkeseredjünk. Az sem szabad, az sem is fentől van. Én is sajnáltam magam 2 hétig, 3 hétig, meg tényleg meg akartam halni. Holott van nekem minden erőm a Jézusban. Halleluja! Nem vesztes egy ember sem, aki Jézushoz találja meg az utat, és azon jár, mely Jézus az élet, az út az igazság. Amen. Amikor úgy érzed, hogy mindent elveszítettél, lehet, hogy akkor kell Jézushoz a legjobban menned. Tehát ne legyetek reménytelenek. Ne adjátok fel, és adtam fel sosem. Én az vagyok, aki vagyok, ha elfogadnak, ha nem mentek tovább. Amen. De az én királyom Jézus. Szeret kenyéren áll meg oda, ahol Istent hirdeti. De az ilyen, mit tudom én, nem de tartozik, nem megyek. Ahol élő hit van.